és tartjuk a magasságot. Közben gyűjtjük a sebességet, majd behúzzuk a fékszárnyat. Maga a géptest is olyan magasan van, mint egy igazi repülőben lennél, a csúszda 6 méter hosszú. Let's go! Okay, very good! Hát az utas pontosan azt a részt látja, amit ugye mi is szeretnénk, hogy lásson, hogy kényelmesen, kellemesen töltse azt az adott időt, utazást, amikor ugye velünk van. És kész! Meglepően nagy ez a csarnok, meg az egész épület, ahova érkeztünk. Mi található itt bent a Training Centerben? A Training Centerben van ez a két óriási repülőgép szimulátor, ezek egyenként több 10 milliós beruházások. Ezen kívül van még egy olyan szimulátorunk is, ami nem mozog, illetve van egy kabin belsőt imitáló építmény. Egy rövidebb, mint egy rendes Airbus kabin, de ott mindenfélét tudnak gyakorolni a légiutas kísérők. Van egy világszínvonalú tűzoltó konténer, ahol különböző tüzeket lehet eloltani nagyon élethűen, és ez ma Európa egyik legfelszereltebb és legmodernebb kiképzőközpontja. Amire most készülünk egyébként, az egy éles gyakorlat lesz, ahol van egy légutas kísérő csoportunk most itt bent a mock-upban. 3 évente jönnek ide a légutas kísérők és a pilóták, és a világ minden tájáról, ahol a Wizz Airnek bázisa van, onnantól ide érkeznek ellenőrzésre gyakorlatilag. We will just act as an evacuation exercise, okay? We will go up together and one by one, as usually you need to slide them properly. You know how many times is available for that? To empty the whole aircraft? 90 seconds, so you have to be fast with it, okay? Do you know how to slide them properly? Crossing the arms, making a step, leaning forward. Once you arrive, use your muscles. Okay, ready? Yes. Let's go up. És ez a bizonyos csúszda? Ez az a bizonyos csúszda, amiről azt kell tudnotok, hogy ha ránéztek egyébként, ez egy repülőgép test. Ez egy igazi Airbus volt, és Brazíliában repült egyébként, jó öreg volt, levágták az elejét meg a hátulját, és a mi igényeinknek megfelelően átalakították, hogy kívülről, belülről tiszta Wizz Air gépnek látszódik. És ez a csúszda, amit láttok, az egy eredeti csúszda gyakorlatilag, teljesen élethű. Maga a géptest is olyan magasan van, mint egy igazi repülőben lennél, a csúszda 6 méter hosszú, és még a gyorsasága meg a sebessége is ugyanazt eredményezi, mint hogyha igazából csúsznál le rajta, majd ki tudod próbálni. Lehet-e valamelyest hasonlítani egy ilyen gyakorlást ahhoz, amikor, nagy Isten, tényleg ki kell ezt próbálni élesben? Igen, megugrik az adrenalin, főleg amikor valaki először jön el hozzánk, tehát az alapképzés után idejön, akkor azért, hogyha majd oda felmész és kinézel, azért elég magas és elég gyors a csúszda. Nem tudom, hogy te jársz-e akvaparkba, meg mindenféle waterparkba. Ez kb. Olyan, mindig mondom nekik, hogy nem kell ettől félni, nagy levegő, és már lenn is vagy. You might feel that if someone is hesitating, what are you doing with that person? Pushing, okay? Not kicking. We are never kick a passenger, just give a little push, okay? This is what we're gonna do now. I will give you a sign now, like saying I'm ready or evacuation. Okay, we are not shouting now the commands, but we start properly the evacuation itself. Ready? Yeah. Good. Come, come, come. Let's go. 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 Let's go. Okay, very good. After each other, very good. Good job. Very good. Go. Go. Great job. Oh, thank you. Az mennyire zavart titeket, hogy az utasok nagyon nagy százaléka csak azt látja, hogy kávét vagy kólát lehet tőletek kérni, és mosolyogtok, amikor megérkeztek. De hogy mint ez a képzés is mutatja, rengeteg dolgot kell tudnotok. Hát az utas pontosan azt a részt látja, amit ugye mi is szeretnénk, hogy lásson, hogy kényelmesen, kellemesen töltse azt az adott időt, utazást, amikor ugye velünk van. Hát valamennyire hála az Istennek, hogy csak ezt az oldalát látják.
Bármilyen repülőgéppel, bármilyen légitársasággal repülsz, ha baj van, 90 másodperc alatt ki kell tudnod üríteni a kabint. Addig nem is repülhet a repülő, tehát nem kap papírokat arra, hogy utasokat szállítson. Ezért vannak pótlólagos plusz vészkeleti lehetőségek, mint a szárny feletti ablakok itt, amit, hogyha baj van, akkor utas fog kinyitni. Ezért van az, hogy nem is ülhet bárki ezekbe a sorokba? Igen, pontosan. Jaj, de figyelsz mindig akkor. Én nagyon büszke vagyok, tényleg. Igen, nem ülhet például terhes kismama, vagy mondok egy nagyon érdekes dolgot, családok, gyerekek. Néha nem értik az utasaink, hogy nagyobb lábtér, miért nem ülhet ott a család gyerekkel. És nagyon egyszerű magyarázat van rá, csak pszichológia. A gyerek miatt, de nem azért, mert gyerek, de ha te szülő vagy, és baj van, te nem azzal fogsz foglalkozni, hogy mi történik az ablakkal, hanem a saját és a gyereked életét fogod menteni. Nagyon fontos, hogy felkészültek a légutas kísérők, és igen, ha kell, akkor szivatjuk őket, és igen, ha kell, akkor itt maradnak estig, és addig csinálják, amíg tökéletes nem lesz az egész gyakorlat. Úgyhogy mindenféle trükköt be tudunk nekik itt állítani, és be tudjuk blokkolni, tudunk jelezni olyat, mint hogyha tűz lenne kint, hogy észrevegye, hogy ilyenkor nem szabad kinyitni az ajtót, vagy az ablakot. Van erre egy kifejezett kézikönyvünk, ami durván ilyen 500 oldal, azt ugye nekünk betéve kell tudni, tehát ezt már az alaptréningen ugye megtanuljuk, amiben minden benne van, tehát az effektíve a kézikönyvünk, és ugye aki mondjuk picit úgy érzi, hogy a tudása valamennyire így elkopott, akkor azt fellapozza és átnézi. Ráadásul angolul tanuljátok, nem? Igen, angolul. A teljes tréning, de maga már a felvétel is, amikor valaki jelentkezik hozzánk, ugye a teljes, majdnem egy ilyen egész napos felvételiről beszélhetünk, ilyen több rostásról, az is angolul van. Ti mikor végeztetek a képzéssel? Én 2017. szeptemberében, Fanni Én meg 2014. február 14-én, nekem most volt a 7 éves évfordulóm. És mivel ünnepelted? Földön maradással? Sajnos otthon voltam, igen, a jelenlegi helyzet miatt, de azért kocintottam saját magamra. Van nekünk egy vadonatúj tűzoltó konténerünk, ahol élő tüzet lehet oltani, és kötelező is minden légiutas kísérőnek és pilótának. Most egy kicsit megmutatom nektek, hogy hogy működik, és ha szeretnétek, akkor ki is próbálhatjátok, jó? Itt mindenféle olyan helyzetet tudok állítani nekik, ami a repülőgépen előfordulhat tűzeset. Ugye hol lehet tűzeset egy repülőgépen? Gyakorlatilag bárhol. Nagyon fontos nekünk, hogy életszerű helyzeteket tudjunk teremteni a kollégáknak. Sétálnak itt a kabinban fel és alá, és egyszer csak felcsap egy tűz. Ilyenkor mit csinálunk? Nagyon gyorsan elszaladunk a legközelebbi tűzoltópalackhoz. Teszteljük, hogy működik-e. Közben értesítjük a többi kollégát, hogy segítségre van szükség. A legközelebbi oltja is a tüzet. Menni fog? Meglátjuk. Azt kell tudnotok egyébként, hogy általában minimum 4 légutas kísérő van a fedélzeten, és ilyenkor egy csapatban dolgozunk. Aki észreveszi a tüzet, az lesz a tűzoltó. Gyere velem, most így sétálunk fel és alá, kicsit így megyünk el. Valamit hallok. Még nem. Ó, tűz van! Gyere gyorsan! Nem figyeltem, hogy voltál. Ilyenkor az az első, fogd a palackot, húzd ki a tüskét, ott próbáld ki, kicsit, és menjél közelebb, gyorsan, oszd a tüzet, neki. Jó, de nincs víz, olyat kaptam, de nincs víz. Én leszek az asszisztens, ebben volt víz, csak nem voltál túl ügyes. Gyorsan, csinálj, de nem nézzél. De ennyi víz van csak? Gyorsan hűtsd le ilyenkor, mert visszagyullad különben. Reméljük nem megbukolt. Még az egészet mocsolod, de még piros, nem jó. Ó, ki kell dobni a laptopot, ez nagyon... Nem dobjuk ki a laptopot. Jó, az már lehűlt, tedd be a szemetesbe. Én még az egészet lelocsolom, jó? Földre csak? Csak a földre, igen. Remélem nem fog újra kigyulladni. Hát adjál neki parancsot. És mennyire élethű ez, amikor Teljesen élethű. Ugyanazt fogod érezni. De te is azt mondod, hogy élethű, aki amúgy repülsz? Igen. Ez azért van, hogy mindent realisztikusan átéljünk, átérezzünk. Ez most Covid idején mennyire fontos kérdés, hogy mennyit tudsz repülni éppen? Ez nagyon fontos. Én olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy hetente 2-szer tudok repülni Jászvásárról, úgyhogy ez kézben tartja a képességeket.
Jó, mit fogunk most csinálni? Föl fogunk szállni Malpensáról, runway headingen, majd pedig vissza fogunk fordulni egy jobb fordulóval, és a 17-es balpályára fogunk leszállni, miután elrepültünk a hegyek fele. Takeoff checklist. Packs are off, cabin crew advised, radar is on, TCAS, TARA, takeoff checklist completed. Engedd ki a féket. Igen. Felhúzom. Ó, és érezni is, ez Bizony. döbbenet, ez nagyon para. Tedd rá a kezed a gázkarra, Igen. és told fel egészen idáig az 5-ösig. V1 rotate, és akkor most húz. Ez az, nagyon jó. Ez így jó lesz, közben már indulunk is. És érezni, hogy elkezd mozogni Bizony. minden. Na jó. Kövesd a fly directort, igen. Ja, aha, értem. Jó, elértük a magasságunkat, a flight level 5-0-t. Most kilaposítunk, és tartjuk a magasságot. Közben gyűjtjük a sebességet, majd behúzzuk a fékszárnyat. És ilyenkor közben ti tartjátok a kapcsolatot az irányítókkal, Igen. a légiutas kísérőkkel, ami te is voltál, igaz? Igen. Erről mesélsz, hogy indult. Hát én gyerekkorom óta szerettem volna repülni, ugyanis az volt az álmom, hogy föl szeretnék ülni egy felhőnek a tetejére, és ezt akartam megvalósítani. Aztán elköltöztünk egészen közel a Ferihegyi repülőtérhez, ahol is láthattuk a érkező induló járatokat, és akkor elhatároztam 14 éves koromban, hogy légutas kísérő leszek. 2002-ben vettek fel, és ott egészen 2010 év végéig repültem. Majd úgy döntöttem, hogy szeretnék váltani, és akkor már a pilóta képzésem vége felé jártam, és átjöttem a Vizerhez. Jó az, hogyha gondolsz arra, hogy bármikor ez bekövetkezhet, hogy bajba kerülsz, vagy egyáltalán nem szabad erre gondolni? Én észben tartom, hogy mik azok a veszélyek, amik esetleg abban az adott helyzetben felléphetnek, például felszállás közben. Azért számítok erre-arra, hogy tudjam, hogy akkor hogyan fogok reagálni. A pilóták és a légiutas kísérők között fontos a folyamatos kommunikáció fenntartása. A repülés biztonsága múlik ezen sokszor. Ugye rengeteg történetet hallottunk már a tréning során arról, hogy egy helytelen kommunikáció, egy rossz információ, egy félrecsúszott információ esetleg egy repülőgép eseményhez vezetett, és ezt elkerülendő, erre felhívják a figyelmünket, hogy még egyszer ilyen többet ne fordulhasson elő. January the 8th, 1989, an emergency crews battled to rescue passengers trapped inside a Boeing 737. Ott az történt, hogy összekeverték a hajtóműveket, ugye a kabinból azt jelentették, hogy a jobb oldali hajtómű lángol, ezért lekapcsolták a jobb oldalút, de közben a bal oldali volt a rossz. Mindig koordinálunk egymással, kommunikálunk egymással, de minden járaton a végső döntést a parancsnok hozza meg. 50, 40, 30, 20, retard. Priority left. Az új gyerek odavágta a gépet. Jó, hát értem, miért nem OK-s képzésben tanuljátok ezt. Fú, én ma már nem repülök többet. Az mondjuk elég darabos volt az első leszállás. Ezt az egész repülőgép testet, ahol most állunk, ezt úgy hívják egyébként, hogy CEET, Cabin Emergency Evacuation Trainer. Ebben gyakorolnak a pilóták és a légutas kísérők mindenféle kommunikációs helyzetet, utas kiszolgálást, normál operációt, minden egyebet, amire szükség van a légi közlekedésben és a biztonságos utazásban. Időszakokat, napszakokat lehet változtatni rajta. Ugye mindenféle helyzeteket, szituációkat teremtünk ezzel az oktatás folyamán, és ami váratlanul történik egy trénivel, arra reagálni kell. Ugyanezen az oldalon egyébként mindenféle hang- és fényhatásokat be tudunk állítani. Induljunk onnan, hogy elindul a repülőgép, már ilyenkor működnek a motorok, és lehet is hallani a hangját. Ennek a képzésben miért van egyébként jelentősége? Mindig az, hogy teljesen élethű legyen. Tehát azt próbáljuk elérni, élethelyzet, amiben beletesszük a személyzetet, az teljesen azonos, illetve nagyon hasonló legyen az igazihoz. Le fogunk szállni. Hogy szeretnétek leszállni? Nappal, éjjel, sötétben, szakadó esőben, napfelkelte, naplemente? Napfelkeltét szeretnék. Oké, már is egy pillanat, uram, jó? Állítom. Na és földet is értünk, gyönyörű leszállás volt.
Tapsoljuk meg a pilótákat. Tökéletes leszállást hajtottak végre. Szépen leállunk lassan, beállunk a helyünkre, és kikapcsolják a hajtóművet. Elállhat az eső? Oké. And thank you for choosing Visa for your flight today and enjoy your stay.